A mai este a Békési Férfi Kézilabda Kft. Évadzáró vacsoráját tartjuk az egyes iskola konyháján. A szezon lezárásaképpen meghívtuk a szponzorokat, támogatókat, kollégáimat, játékosokat, hogy egy önfelett szórakoztatással lezárjuk a tartalmas szezonunkat. Újabb szezonon vagyunk túl, azt gondolom, hogy látva az eredményeket, mindenképpen elmondható, hogy idén is egy nagyon sikeres szezon zárt a Békési Férfi Kézilabda. És azt gondolom, hogy nem egy csapatot kell kiemelni, noha azért azt a négyes döntőt, az egy non plus ultrája volt az idei évnek, de itt egy nagy család van, amely nagyon együtt tud dolgozni és együtt tud élni, és ez a nagy család ér el mindig minden évben sikereket. Felnőtt csapatunk egy átszervezett NB1-B-s bajnokságban lépett pályára, amiről igazán nem tudta senki, hogy milyen csapatok lesznek és milyen lesz a bajnokság, hiszen ez új volt még mindenki számára. És évelején kitűztük azt célul, hogy az első felébe legyünk a bajnokságnak, amit sikeresen abszolváltunk az ötödik helyel, ami a régi rendszerben itt a keleti csapatok között a harmadik helyet jelenteni. Ez szerintem óriási siker számunkra, és ezt a stabilitást szeretnénk továbbra is fenntartani. Az utánpótlás csapataink közül, akit kiemelnék, az U18-as csapat. Ők az egész évben nagyon sokat küzdöttek, és a keleti csapatok közül a második helyen bejutottak az ország legjobb négy csapata közé, amit a múlt héten Gyálon rendeztek meg, és itt a Final Four-ban, az első mérkőzésen, az elődöntőben a Nekát egy góllal sikerült felülmúlnunk, majd a döntőben sajnos három góllal kikaptunk a Veszprémtől, de szerintem ez egy nagyon szép eredmény, amire az egész város, a klub és a szülők, mindenki büszke lehet. Úgy gondolom, Békés városában a kézilabdázás a legjobb sportágak között van, hiszen óvodától az érettségig végig üzemeltetünk csapatot, jelenleg 13 korosztályban versenyeztünk, és ugye minden korcsoportban az első osztályban versenyzünk, ami szerintem kifejezetten szép eredmény. Szakmai sikerek mellett nagyon fontos, hogy a Kézilabda Kft-nk az maga is egy sikeres vállalkozása a városnak, és mindaz a támogatás, amit befektetünk, az elmúlt nagyjából egy évtizedben egy 1,5 milliárd forintot meghaladó fejlesztést hozott a városunkban, amelyik nem túl sok vállalkozásról, sportegyesületeket tekintve pedig egyáltalán egyikről sem mondható el. A polgármester úr már mondta, hogy 1,5 milliárd forint érkezett a Kézilabda Kft-n keresztül. Ebből ugye tudjuk, van egy vadonatúj sportcsarnokunk, illetve 500 millió forint a sportcsarnoknak a felújítására ment el. Meg is lehet nézni, hogy szinte úgy mondhatjuk, hogy kettő sportcsarnokunk is van, ami vadonatúj. Illetve most is beadott egy pályázatot már a Kézilabda Kft. És a Grand Kézire két pályát fogunk majd megépíteni, ha minden jól megy. Olyan számot szeretnék még mondani, nem tudom, hogy elhangzott az elején, hogy közel 150 gyerek kézilabdázik a klubba, amely, hogyha még egy másik számadat, 1958 óta létezik Békési Férfi Kézilabda Klub. Az, hogyha beleszámoljuk ezeknek a édesanyja, édesapja, rokonai, itt hirtelen több ezer olyan ember lett hirtelen a kézilabda klub körül, aki szereti a kézilabdát, sportoltatja a gyermekét, és azt hiszem, hogy ennél fontosabb nincs is most városunkban. Kicsit átszaladtunk rajta, de történt egy nagyon nagy dolog amúgy ebbe a évbe, ugye az a U18-as csapatunk, ahol bebizonyította a klub, hogy nem kell itt Budapestre menni, meg Dunántúlra elmenni, pontosan ugyanitt meg lehet csinálni ezt a Körösparton, a lépcsővel, a régi vasakkal, amit megemelget az ember. Ezért kár elutazni. Több akadémia nem jutott be oda, ahol a Békési Kézilabda Klub gyermekei most eljutottak. Egészségre mindenkinek, jó szórakozást kívánok! A hosszú távú céljaink között az szerepel, hogy ezt a pénzügyi stabilitást és a magas szintű szakmai munkát vigyük tovább. Ehhez nagyon sok, nagyon magasan kvalifikált edző kollégám áll rendelkezésre, és nagyon sok jó minőségi játékosunk van, akikkel szerintem szép eredményeket tudunk elérni. Az utánpótlás nevelésre kiváltképp büszkék lehetünk, hiszen két srác, Kovács Szabolcs és Kovács Rajmond már most meghatározó tagja a felnőtt csapatunknak. Úgy gondolom, hogy ez az út a mi útunk, és ezt kell vinnünk tovább. Egy olyan sportüzleti vállalkozás is számunkra, amely maximálisan megtérülő befektetése önkormányzatunknak.